Bandicica Játékpedagógiai Alapítványt 10 évvel ezelőtt hoztuk létre Zalaegerszegen különféle családbarát szolgáltatásokkal. Azóta sokat fejlődött, ma már egy 6 családi napköziből álló hálózatot, egy játszóházat tart fenn, s a Bandicica Montessori óvoda néven működő közoktatási intézményt, óvodát. Az óvodában az egyik reformpedagógiai módszer szerint, az úgynevezett Montessori pedagógia szerint nevelik a kisgyermekeket. Mi is jellemzi ezt a pedagógiát? Mária Montessori a 20. század egyik legnagyobb hatású pedagógiai rendszerének megalkotója. Az első olasz orvosnő, aki az általa teremtett pedagógiával az egész világon elismerést vívott ki. A gyermeki lélek felfedezője névvel illették, hiszen módszere célul tűzte ki a szabad, boldog, öntudatos ember nevelését. Szerte a világon valamennyi Montessori intézményben a gyermek személyiségének tiszteletben tartása, a gyermeki szabadság biztosítása a legfőbb kritérium. Magyarországon ezt a gondolatvilágot a Magyarországi Montessori Egyesület fogja össze. Irányítja a szakmai munkát, kapcsolatokat ápol határon túli, európai Montessori szervezetekkel, szaklapot ad ki. Mi is részt veszünk az országos szervezet munkájában azáltal, hogy a Montessori pedagógiát szeretnénk népszerűsíteni saját városunkban, Zalaegerszegen. Szeretnénk minél több kisgyermekes családdal megismertetni, megkedveltetni ezt a csodálatos, gyermekkövető, személyiségkövető, differenciáló pedagógiai módszert, hiszen a Montessori pedagógia teljesítményorientált világunkban a képességfejlesztést helyezi előtérbe, önálló, életre való gyermekeket nevel. Ilyen szellemiségben teljes, egésznapos ellátással várjuk a Bandicica Montessori óvodába a kisgyermekeket. Hogyan valósul ez meg a Montessori óvodában? Az óvodában fejlesztő környezetet alakítottunk ki. Sok különleges eszköz található a polcokon, ezekkel szabadon játszik a gyermek. A játékkal önmagát fejleszti, alkot, és ami a különlegessége, hogy minden esetben le is ellenőrzi önmagát. Az óvodapedagógus figyeli a gyermeket, feljegyzést készít arról, hogy milyen eszközzel játszik, hol tart éppen annak a helyes használatában, és ehhez képest szervezi meg a gyermek egyéni fejlesztését. A Montessori eszközökkel való játék igazi örömet jelent az óvodásoknak, hiszen önállóan tud vele játszani, lehetősége van javítani önmagát, anélkül is, hogy segítséget kérjen egy felnőttől. Óvodánk legfőbb szellemisége, az önállóságra nevelés valósul meg ezáltal. A Montessori játékok sajátossága, hogy a velük való foglalatosságban a gyermek az összes érzékszervét használja, hiszen a tapasztalásból tudunk a legtöbbet tanulni. Például a sima falapocskákra dörspapírból készített vonalakat, később számokat vagy betűket ragasztunk. A gyermek ezt letapogatja, érzékeli, megtapasztalja. Aztán a színes homokkal töltött tálcán ezt a vonalat utánozza. Nagyon fontos a Montessori pedagógiában a 3 ujj használata, az ujjak íróvá tétele. A legtöbb eszközt 3 ujjal, hüvelyk, mutató, középső ujjal fogunk. Ezzel hozzászoknak az ujjaink ahhoz, hogy majd később az iskolában így fogja a gyermek a ceruzát, ezáltal segítjük őt, hogy könnyebben tanuljon meg írni. Óvodánkban lehetőség van az egyéni fejlesztésre. Ilyenkor egy gyermek egy óvónénivel játszik. A pedagógus mindig tudja, hogy hol tart a gyermek, így a fejlesztő játékok használata egymásra épül. Ha valaki például matematikai területen ügyes, akkor képességeit ott kell elmélyíteni. És ezen a ponton már tulajdonképpen tehetséggondozásról beszélhetünk. Nagy öröm számunkra, hogy sok éves munkánk eredményeként a Bandicica Játékpedagógiai Alapítványt 2015-ben a Nemzeti Tehetségsegítő Tanács illetékes szakmai bizottsága tehetségponttá nyilvánította. Óvodáskorban minden kisgyermek tehetséges valamiben. Van, aki ebben ügyes, van, aki másban, de mindenképpen szem előtt kell tartani, hogy e korai gyermekkorban a kicsik még rendkívül befogadóak, érdeklődőek, szoktuk ezt mindent magába szívó életszakasznak is nevezni. 6 éves kor alatt kell a gyermeknek minél több és sokrétűbb lehetőséget felkínálni, és ő majd ösztönösen tudja, hogy mi érdekli, mivel szeretne játszani. A Bandicica Montessori óvodában nem csak az anyanyelven, hanem angol nyelven is lehetőséget biztosítunk a játékra. A gyerekek sokat énekelnek, mondókáznak, ismerkednek az idegen nyelv hangzásvilágával. Közben szavakat, mondatokat is elsajátítanak, amelyek nagy örömet jelentenek számukra. Az angol nyelvi játék mindennapos nálunk, amelybe a gyerekek érdeklődésük szerint bekapcsolódhatnak.
A Montessori eszközöket angol nyelven is bemutatjuk számukra. Lehetőséget kínálunk a világ minél szélesebb körű megismerésére. Az angol nyelvi játékok mindennapos bevezetése az óvodáskorú gyerekek világába ugyanis azt a célt szolgálja, hogy ráirányítsa a figyelmet. A világ sokféle, az emberek sokfélék, s minél szélesebb körben ismerkedünk velük, annál teljesebb lesz életünk. A Bandicica óvoda egyik legfontosabb foglalatossága a csendjáték. Ez a mindennapok különlegessége. A gyermekek néma csendben, koncentrálva önmagukra és társaikra, megélik a csendet. Ez olyan érzelmi biztonságot nyújt nekik, amely erősíti önbizalmukat. A gyerekek befogadóvá, felelőssé válnak egymás iránt. A csendjáték beindítja a napjukat. Aztán a reggeli után egy nyugalmasabb időszakon túl kezdjük el a szabad játékot és az egyéni fejlesztést. Óvodán különlegessége a sószoba, amely egy megvilágított himalájai sótéglákkal és sógranulátummal feltöltött helyiség. Itt egészséges, sóparával telített levegőn játszhatnak a gyerekek. Részben harmóniát nyújt számukra, részben egészségmegőrző szerepe van. Óvodánkban a természetközeli, úgynevezett kozmikus gyermeknevelés hatja át a mindennapokat. Udvarunkon madárbarát kertet alakítottunk ki, madárodókat, madáretetőket helyeztünk el. Ezáltal valamennyi évszakban lehetőség van a madarak életének megfigyelésére. És nem csak a madarakra fordítunk figyelmet, hanem minden más állatra is. Például a kertünk hátsó részén időnként kis sünök bukkannak fel. Számukra alakítottunk ki egy kis süntanyát, ahová a kis állat bekuckósíthatja magát. Élelmet, biztonságot lel, nekünk pedig lehetőségünk nyílik arra, hogy a gyerekekkel közösen megfigyeljük őket. A Bandicica Montessori óvodában arra törekszünk, hogy minél szélesebb körben biztosítsuk a gyermekeknek a tapasztalati úton való tanulást, utat engedjünk a világ megismeréséhez. Nagyon fontos, hogy a figyelmüket ráirányítsuk az apró, hétköznapi csodákra. Fontos számukra, hogy ha óvodánkból kikerülnek, majd örömmel tanuljanak, és a boldog óvodás éveket épp olyan boldog, sikerekben gazdag, iskolás évek kövessék. Thank you.